Ha otthon a felújításra szorul, nálunk jó helyen jár. Budapesten vállalunk kedvező áron szobafestést, mázolást, tapétázás, laminált parketta lerakást, ajzatkiegyenlítés a megrendelő igényei alapján. Unod a kopott falakat és a nyikorgó padlót? Mi újjávarázsoljuk otthonod. Szobafestés és laminált padló lerakás kedvező áron, gyors határidővel. 20 év szakmai tapasztalattal vállaljuk lakások, irodák, családi házak festését, mázolását. Vállaljuk lakása teljes kifestését. Tisztasági festés akciós áron. Garancia. Kedvező ár. Józan életű szakemberek. Kisebb vagy nagyobb festési munkák rövid határidővel. Előfordul, hogy csak egy-egy szoba, folyosó vagy akár egy falfelület igényel átfestést. Ezek a kisebb munkák ideálisak arra, hogy gyorsan és költséghatékonyan felfrissítsük az otthon hangulatát. Egyetlen nappali vagy hálószoba új színnel teljesen más karaktert kap, a tisztasági festés pedig frissességet és rendezettséget sugall. Ilyenkor a szakember néhány óra alatt is végezhet, így nem szükséges napokra átrendezni a lakást. Egy otthon vagy iroda megújítása sokszor nem igényel teljes felújítást, mégis látványos eredményt lehet elérni pusztán a falak frissítésével. A festés az egyik legegyszerűbb és leghatékonyabb módja annak, hogy új hangulatot, tisztaságot és rendezettséget vigyünk a mindennapokba. Legyen szó kisebb javításról vagy teljes lakásfestésről, a megfelelő szakember rövid határidővel és precízen képes elvégezni a munkát. Ha szeretné tudni, mennyibe kerül a szobafestés Zuglóban, kérjen tőlünk személyre szabott, ingyenes árajánlatot. Hívja most a +36 20 559 13 88 számot, és tudja meg pontosan, mennyibe kerül otthon a